Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő hét, onnantól számítva, ahogy most megnézed. Először kezdjük a munkával. Kiraktam a munka személyjelölőjét, vagyis a házasságot, ami egy munkahelyet jelent, egy tartós, régen meglévő munkahelyet. Úgyhogy most azt nézzük meg, akinek van munkája, és hogy számukra mit tartogat a következő egy hét. Lássuk. Munkában mi várható a jövő héten? Hát belerántunk, azt hiszem. Kijött rá a hamisság, a szomorúság, a szerencsétlenség, a féltékenység és a szívkirálynő. Ez elég sok negatív tartalmat jelent a munkahelyen, elég sok ármánypodás, árulás, kibeszélés várható, ami hát nem fog örömmel eltölteni, az biztos, és elég szerencsétlennek is érezheted magadat, amikor ez így történik veled. Az is lehet, hogy nem csak, hogy kibeszélnek, hanem leskelődnek utánad, hogy irigyek rád, irigyek talán a kapcsolatodra, de az is lehet, hogy valójában a munkádra irigyek. Lássuk, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Tudunk-e meg róla valamit? Kijött rá a bíró, a gondolat, az ellenség, az utazás. Még egyet kérek. És az üzenet. És ez a szerencsétlenség, ez azt jelenti, hogy lehet, hogy lesz egy döntés. Lehet, hogy a háttérben lesz egy döntés, egy olyan döntés, amiről te nem is tudsz. Viszont ez a döntés mondjuk lehet, hogy már szóbeszéd tárgya ott a munkahelyeden, lehet, hogy már régóta mennek róla az agyalások, hogy például ki lesz a főnök, ki lesz az új főnök, ha új munkatársat vártok, akkor ki lesz az új munkatárs. Ugyanakkor megjelent az ellenség lapja is az utazással, úgyhogy arról is lehet, arról is szó lehet, hogy ez az ellenség, mondjuk, aki ott a környezetedben rontja a levegőt, az például elküldhetik, vagy szabadságra megy, vagy olyan hírek érkeznek, ami ezt az ő áskálódását mondjuk felülírja és kioltja. Úgyhogy ez így valamiképpen mégiscsak jó, nem annyira rossz, bár ez a döntés, amit a bíró jelez, az nem feltétlenül pozitív. De hát nincs kizárva az sem, tehát nem is rossz, mint ahogy a szerencsétlenség mutatná, de több esetben inkább nem a pozitív döntés várható. Megnézzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mire vonatkozik a féltékenység? Kijött rá a hűség, a ház és a lelkész. Egyes esetekben itt valamilyen munkahelyi kapcsolat zavar be a képbe, és jön be, tolakszik be ide a munka területére, ugye a munkára kérdeztünk rá, de mégiscsak betolakszik ide valamiféle párkapcsolat, valamiféle elég stabil lelki kapcsolódás. Az is lehet, hogy igazából ez nem párkapcsolat, hanem csak egy barátság, és ez a barátság elég mély kettőtök között, és ebben a barátságban, mondjuk így,
ebben felmerülhetnek igaztalan vádak. A féltékenység utalhat arra is, hogy esetleg olyannal vádolnak meg téged, ami nem igaz, és nem biztos, hogy a barátod az kiáll melletted például. Tehát ilyen jellegű dologra utalnak a lapok, illetve még olyan is lehet, hogy mit tudom én, irítség üti fel a fejét, és a barátod az azért kiáll melletted. Ott viszont, tehát hogyha ő neki kell kiállni, akkor ő kiáll melletted, de hogyha ő kezd megorrolni rád, akkor az nem annyira pozitív ebben az esetben. Jó. Akkor megnézzük a következőkben, hogy ilyet még nem csináltam. A párkapcsolat, szerelem párkapcsolat terén mi vár azokra, akik kapcsolatban vannak, méghozzá ikerlélek kapcsolatban, vagy majd lelkitársi kapcsolatban. De megnézzük, hogy ő rájuk a következő egy hétben mi vár. Az ikerlélek kapcsolatban lévőkre, vagy lelkitársi kapcsolatban lévőkre mi várható a következő egy hétben, onnantól kezdve, hogy megnézed ezt a videót. Lássuk, mire számíthatunk ikerlelkek, lelkitársak számára a következő egy hétben. Mi várható? Ikerlelkek, lelkitársak számára. Kijött rá a levél, a szerencsétlenség, a váratlan öröm, a házasság és a gondolat. Ez arról beszél nekem, hogy lehetett a múltban köztetek egy olyan megbeszélés, egy olyan kvázi szerződés, ami hát nem túl jól alakult. Az is lehetséges, hogy ebben a kapcsolatban valamelyik fél házasságban vagy tartós kapcsolatban él, és ez a köztetek megbeszélt elköteleződés az azért alakult szerencsétlenül, mert aki elköteleződött kapcsolatban él, az hát a házasság társa felé fordult. És utolsó lapként viszont kijött a gondolat, aki még mindig, a gondolkodó férfi még mindig a házasság felé fordul testével, de a fejével már más irányba néz. És ebből nekem az jön, hogy elkezdődik benne egy mérlegelés, egy gondolkodás, hogy tényleg jól gondolta, tényleg jól döntött, tényleg jól, vagy ez a helyes döntés? Jó, azért rákérdezünk, hogy erre a szerencsétlenségre, hogy mi ez a szerencsétlenség itt? Mit jelent itt ez a szerencsétlenség? Mi történt? Mi volt ez? A szerencsétlenség. Ugye kijött rá a szerelem, az üzenet és a szomorúság. Hát ezek alapok azt jelentik, amit mondtam. Tehát, hogy volt köztetek egy megállapodás a szerelmetekkel, tehát az ikerlélekkel, lelkitársatokkal, és nem úgy alakultak a dolgok. És ebből szomorúság lett. Lássuk, hogy mit jelent itt a házasság. Mit jelent itt a házasság most? A házasság.
Kijött az állandóság, a kevés pénz és a katonatiszt, és ez megint azt támasztja alá, amit én az előbb feltételeztem a lapokból, hogy ez egy stabil párkapcsolat volt. De ahogy látszik, a kevés pénz és a katonatiszt, hogy elkezdődött az eltávolodás. Egyre kevesebbet ér már, tehát nem éri meg azt a rengeteg befektetett energiát a feleknek, a házasságban vagy a tartós kapcsolatban élő feleknek, amit ez a kapcsolat megkíván, mert egyre kevesebb, egyre szegényesebb, egyre hiányosabb az a kapcsolódás, és egyre távolodnak a felek. És lássuk akkor, mire vonatkozik itt a gondolat, mire vonatkozik itt a gondolkodása az egyik félnek. Kijött rá az özvegyasszony, az utazás, a vágy, a halál és a pénz. A gondolatra jött ki ez, és ebből megint csak azt tudom mondani, hogy alátámasztja, amit az előbb mondtam, hogy hát a lapok szerint a férfi ennek a kapcsolatnak, akiről most itt beszélünk, ennek a kapcsolatnak a férfi tagjának egyre több ször jár a fejében az ő párja, a ikerlélek vagy lelkitársi párja, és a gondolataiban benne van, hogy nagyon szeretne menni hozzá, nagyon vágyik rá, és nagyon vár arra, hogy valami nagyon megváltozzon. És itt nem arra kapunk utalást a pénzzel, hogy mi változik meg, hanem itt szerintem az, hogy nagyon nagy változásra vágyna ő ebben a kapcsolatban. Lehet, hogy arra is vágyik, hogy rendeződjenek az anyagi dolgai, hogy a vágyait meg tudja élni, de inkább itt azt gondolom, hogy az a jellemzőbb többötöknél, hogy nagyon nagy változást vár, nagyon nagy változást szeretne. Jó, hát akkor ennyi volt a lelkitársak és iker lelkek számára, és most megnézzük a szingliket, hogy ők mit várhatnak a következő egy hétben, mire számíthatnak, mi lesz velük kapcsolatok terén, lesz-e jelenlegihez képest valamilyen változás, vagy nem. Wow, fordítva raktam össze. Jó, most már megfordítottam. Szóval a szingliket kérdezzük meg, az egyedülállókat, hogy ők mire számíthatnak, ha te nem hölgy vagy, nem nőnemű, nem ide sorolod magadat, akkor kérlek fordítsd meg, mint mondtam már, hogy korábban azt, hogy a néző 90%-a nő, ezért teszem ezt jelölőként, de nyugodtan mást is behelyettesíthetsz oda. Jó, akkor mire számíthatnak a következő egy hétben a szinglik? Nézzük meg, lássuk. Lássuk a szinglik, mire számíthatnak. Mire számíthatnak a szinglik a következő egy hétben? A szinglik a következő egy hétben. Kijött rá a tolvaj, özvegyasszony, katonatiszt, váratlan öröm, és az utazás. És én úgy látom, hogy itt valamilyen váratlan,
meglepetésszerű változás történik, mégpedig ellopják a magányatokat. Beérkezhet egy olyan kapcsolódás, ami első ránézésre nem gondolnám, hogy hosszú távra szól, de majd mindjárt rákérdezünk. Szóval amire várhatók az az, hogy valami meglepetésszerű változás történik itt. A magányatokat is elfújhatja a szél, illetve az is lehetséges, hogy van egy tőletek idősebb rokonotok, akinek a véleményét lerakjátok. Tehát a korlátozó véleményén egyszerűen túlléptek, és azt mondjátok, hogy jó, elég felnőtt vagyok ahhoz, hogy én ezzel már többé ne törődjek, és akkor innentől kezdve a saját utamat járom. Jó. Lássuk akkor, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Mit jelent itt a katonatiszt? A katonatiszt mit jelent? Kijött rá a ház, az özvegyember, a veszteség, a betegség, a gondolat, a halál, a bíró, az örvendezés, és végül a pénz. Mindegyik lap olyan volt, hogy még kérdéseket tettem fel, tehát miért van itt a katonatiszt, erre kijött elsősorban először a ház és az özvegyember, ami azt jelenti, hogy hát lehet, hogy ő mint mondtam, elsőre nem egy stabil kapcsolódásnak tűnik, de meg lehet, hogy tulajdonképpen mégiscsak az, mert a ház az egy stabil egyént jelöl, és az is lehet, hogy vagy özvegyember, vagy egy magányosan él, és ugye a veszteség lapjával ez mind a kettő jelölheti azt, hogy elvált, vagy tényleg özvegy. Tehát, hogy volt neki egy vesztesége, mégpedig a betegség jött utána, tehát az is arra utal, hogy ő lehet, hogy ilyen típusú, és hogy milyen betegség, az pedig azt gondolom, hogy inkább mentális betegség, tehát itt megint arról lehet szó, hogy ő valamilyen traumát követően gyógyul fel éppen, és nem nagyon vágyna elsőre ő egy stabil, hosszú távú, elköteleződő kapcsolatra, ezért ő pillanatnyilag csak a felszínes kis örvendezésre vágyna, amiből végül is úgy látszik, hogy akármi lehet, mert ő egyébként egy stabil ember, csak éppen most egy olyan élethelyzetben van, amelyben ő nem akar elköteleződni. Jó, lássuk, mit jelent itt ez az utazás a szinglik számára. Mit jelent az utazás? Mit jelent az utazás? Kijött rá a gyermek és a szerelmes férfi. Tehát mondtam az elején, ugye, hogy ez ilyen meglepetésszerűen berobban az életetekbe ez első ránézésre nem egy stabil, hosszú távú ember, de ugye itt a lapok meg azt mondják, hogy de bizony, amit én is az előbb mondtam, hogy ő egyébként stabil, csak most a jelenlegi élethelyzete nem olyan, és itt megerősítik a lapok, hogy igen,
ő lehet a nagy ő a számotokra, csak ki kell várni, ameddig ő rendezi a sorait, rendezi az életét, magát és mindent. Úgyhogy én ebből azt látom, hogy a szingliknek egy nagyon kellemes időszak ígérkezik. Remélem, hogy így lesz. Sokótoknak így lesz. És köszönöm, ha itt voltál, megnézted. Köszönöm, hogy lájkolsz, feliratkozol. Köszönöm a sok hozzászólást, a sok megjegyzést. Köszönöm a bizalmat, hogy leírjátok veletek a történt eseményeket. Úgyhogy kívánok mindenkinek nagyon szép estét, napot, aki mikor nézi, és minden jót. Sziasztok!